Kész fönn van. Jó? Kész fönn van. És a fület van, mint nem a szemel, nem mindenki. Ez az. Fogod a lábát, fogod. Nagyon szép, ott vagy. Tartod. Tér. Gyere onnan. Gyere onnan. Gyere onnan. Nagyon szép, Boris. Húzzad ki magad! Fogjad a lábát, húzd ki szépen alá! Húzzad ki fel, nagyon jó! Nagyon jó, Zolika! Fogjad a lábát! Fogjad a lábát, Zolika! Azaz! Figyeld lefele, azaz! Így, tartsad így, tartsad így! Azaz! Gyerünk, Zolika! És üssed már! Üssed! Ez a! Ütöd! Azaz! Ezek még van! Ez a szép! Üssed! Azaz! Nagyon szép! Nagyon jó! Csavarja! Üssed! Azaz! Gyerünk! Tolja, Zolika! Tolja! Aj, de szép! Nagyon szép! Kapcsol a pozíciót! Üssed! Gyerünk, Zoli! Üljél rá! Üljél rá! Zoli, üljél rá! Üssed! Gyerünk már, Zolika! Üljél rá! Üssed! Üssed, Zoli! Azzal nézze, üssed! Azaz! Dolgozzál! Dolgozzad, üssed! Mindjárt végez, Zoli! Dolgozzál! Dolgozzál! Gyerünk, dolgozzál! Azaz! Nagyon jó, ütöd! Ütöd! Üssed! Üssed! Gyerünk! Rakd be a folytást! Rakd be! Fogd meg! Fogd meg! Húzzad! Húzzad! Húzzad már, rakd már be! Idő! Állj föl! Ez milyen? A föld! Nagyon jó, nagyon jó! Zoli, próbáld meg így járni! Ez a lendülettel, ez nagyon jó! Nagyon jó, amit csinál! Van jó egyenes és viszont Próbáld meg így! Próbáld meg! Figyelj! Figyelj oda, itt nincs! Mennyi van? Dolgozzad, el van fáradva! Ne ugorjál itt neki, ügyél! Gyerünk, dolgozzál! Tér! Ez az egyenes! Nem csapkodsz, egyenes! Gyerünk, Zolika! Fogd már meg! Egyenes! Egyenes! Azaz! Menjél átra be! Toljad az ember! Nagyon szép! Nagyon szép! Ott vagy, uralom! Ütöd testre fejre! Gyerünk, testre! Ütöd testre fejre! Ütöd! Nem fordítál, visszajössz! Átszöd! Húzod ki a fejed! A könyökét fogja, toljad ki a könyökét! A könyökét tolja! Ez az! Gyerünk, nézzel! Tér! Tér! Üsse! Dolgozó, Zoli! Dolgozó! Tér! Ez az! Tér! Tér! Vigyázz le, Zolika! Vigyázz le! Nagyon jó! És akkor kezded el ütöd! Ez az ütöd! Folyamatosan! Üssed már! Üssed! Dolgozzál! 2 percet üssed! Azt a kezit fogd a lábatot! Ez az is most üssed! Üssed! Kopogott! Nagyon szép! Nagyon szép!